A Mékes és Gazdakör vendégei vagyunk éppen itt a Csabai utca 18 szám alatt, és azt gondolom, hogy egy olyan munka első, második, nem is tudom, hajadik lépése történik, egy ötletelés, amelyik arról szól, hogy hogy lehetne a mékési termelőket, a mékési termékeket, előállítókat egy közösségbe összehozni, és a most jelenlévők azt hiszem mindannyian olyan személyek, akik nagyon tudnak lendíteni, és az általuk képviselt szervezetek nagyon tudnak lendíteni azon, hogy ez a mékési közösség, akár kosárközösség is kialakuljon, és én bízom benne, hogy az elkövetkező időszakban az ötletelések tovább fognak folytatódni, és nem csak bízom benne, hanem tudom, hogy tovább fognak folytatódni, és annak a végeredménye, vagy egy eredménye az lesz, hogy összehozzuk a mékési terméket előállítókat a mékési vásárlókkal, vagy akár nem csak a mékési vásárlókkal, és így egy olyan helyi közösséget alakítunk ki, amelyek a mindennapokban is egymásért vannak, egymásért dolgoznak, egymásért segítenek.